kevély harangvirág. A réten kacagó, színes vadvirágok pompáztak. Mind-mind külön csodálatos szépség, ám a legszebb köztük a karcsú, ékszínkék szirmú harangvirág volt. Valahányszor megcirógatta őket a játékos nyári szellő, a harangvirág csengettyűi azonnal megszólaltak. Csingling-ling! -ling. Csíng-ling-ling! -ling. Minden kis harangocskának apró kalapácsok díszelettek a közepében, dósan megrakva mézédes virágporral. Amikor megmozdultak a csengettyük, a kis kalapácsok szeríden nekiütődtek a szirmoknak, és szétszórták rájuk az aranypöttyöket. Ettől a harangvirág még inkább szebb lett, és azonnal dalra fakadt. Tám magáról, hogy ő a legkülönb, ezért egyre kevéjebb, gőgösebb lett. A bogarakat mind elzavarta, még a közeléből is. A méhecskéknek sem engedte meg, hogy mézet gyűjtsenek az ő kejhében. Hogy is ne, még tönkretennék szép szírmaimat a szőrös, szúros potrohukkal hangoztatta szigorúan. Menjenek máshová a virágport gyűjteni az én gyönyörűséges bibéimet hagyják béként. A rét bogarai igen csak zokon vették a harangvirág viselkedését, de valahányszor megszólaltak a csengettyűi, mindannyian elbűvölve hallgatták a dallamokat, és megbocsátottak neki. Teltek múltak a napok, a rétvirágai és bogarai élték a maguk életét, s mindeközben a harangvirág egyre magasabban hordta az orrát, fenséges szépsége tudatában, és azt hitte, ez mindig így lesz. A tücsök egy napon arra kérte, engedje meg, hogy tanyát verjen a közelében, mert közvetlen közelről szeretné hallani csengetőinek csengését. A harangvirág éppen jó kedvében volt, hát kegyesen beleegyezett. Bár arra nem volt hajlandó, hogy hosszabban eldiskuráljon a kis hegedűssel, tulajdonképpen rá sem pillantott, csak bólintással jelezte beleegyezését. Sebaj, a tücsök így is nagyon boldog volt, mindjárt berendezkedett új tanyájában, s attól kezdve jártában, keltében szakadatlanul dicsérte a harangvirág szépségét. A kevésségéről azonban hallgatott. A katicsa bogár volt az egyedüli, aki a rét lakói közül kételkedve hallgatta a tücsök lelkendező szavait. Azt gondolta magában. Megnézem magamnak közelről azt a híres, agyon dicsért harangvirágot, valóban olyan szépe. Amikor meglátta, ő szintén elálmélkodott, mondván. Igaza van az én zenész barátomnak, ennél szebb virágot még nem láttam. Aztán így szólt a harangvirághoz: Elismerem különös szépségedet, nagyon tetszel nekem. Ugye nem bánod, ha ide költözöm hozzád? Nem foglak zavarni, meghózódom a leveleid közt, és ha szükség lesz rá, megvédelek a kártevő élősködőktől igazából be sem fejezhette mondókáját, mert szavaitól a harangvirág gyönyörű szírmai csúnyán lilásodni kezdtek. Nincs szükségem arra, hogy bárkitől is megvédjengem, engem, tombolt haragjában a virág. Épp egy inci-finci bogárka legyen a védelmezőm. Nem merész egy közelebb jönni, mert elseprűzlek, te szeplős kis hólyag. Inkább tágulj innen. Erre a váratlan fakadásra válaszul a katica bogár, amúgy is piros szárnyacskái cékla színűvé változtak a szégyentől. Annyira restelte magát a többi bogár és virág előtt, hogy hét petje közül egyet elveszített. Leginkább azt fájt neki, hogy a harangvirág szeplősnek nevezte. Ez katicájéknál a legnagyobb sértésnek számít. Amilyen gyorsan csak tudott, elszállt, pillantás sem vetve többé a harangvirágra. Azon az éjszakán hatalmas vihar a réten. Földre teperte a virágokat, olmos hasú fellegekből eső zúdított rájuk, valóságos felhőszakadást. Ettől a rét mellett kanyargó patak vize megáradt iszapos fekete lével árasztotta el az egész rétet. A virágok halára váltan, kétségbe esetten fulladoztak a tapadós iszabban. Nem volt kivétel a harangvirág sem. Megtépázva, összetörve hevert a sárban, s úgy érezte, itt a vég. Hajnalra elcsitolt a vihar, a koránkelő nap szánakozva nézte a szeme elé táruló látványt. Nosza meleg sugaraival vigasztalóan cirógatni kezdte a szenvedő virágok arcocskáit, rájuk mosolygott és biztatta őket. Talpra, virágok, ne adjátok meg magatokat, küzdjetek az életért. Ha nem keltek fel az iszabból, jönnek a kártevők, és elpusztítanak benneteket ta ezt a harangvirág, kétségbe esetten próbálkozott azonnal lábra állni, de nem sikerült. Még fektében ellepték a pajztetvek. Megtelepettek a levelein, és csápjaikat belemélyeztették a rostok közé, szívni kezdték az éltető nedveket. Összes maradék erejét megfeszítve, a harangvirág végre felállt, és ezúttal segélykérően megrázta csengettyűit. Remélte, valaki meghallja a segélykérő csilingelést, megmenti őt. Nem, nem így történt. A besározódott, elnehezült kis harangok a megszokott, messze hangzó dallamok helyett tompán, rekedten csak annyit mondtak. Klang, klang. Ezt bizony nem hallotta meg senki. Már csak azért sem, mert a rét minden lakója a saját bajával volt elfoglalva. A jó lelkű tücsök csak déltájban került elő, s ugyancsak megrémült, amikor látta, a harangvirág levelei bénán élettelenül lógnak, az egykor oly gyönyörű harangocskák összezsugorodtak, és mindegyikből jól lakott, pocakos pajstetvek könyököltek ki. – Meg kell menteni a harangvirágot! – kiáltotta a tücsök, s mert nem csak nagyszerű muzsikus hírében állt, hanem okos észjárásával is elismerést vívott ki a bogár rögtön a katica bogár keresésére indult, mert tudta, csak ő segíthet a bajban lévő harangvirágon. Bízott abban, hogy a katica, akit annyira megsértett a kevély harangvirág, kész megbocsátani, és nem tagadja meg a segítséget. És láss csodát! A katica valóban nem táplált haragot. Amint meghallgatta a tücsök kérését, azonnal szányra kapott, mondván. Ha valaki ilyen nagy bajban van, akkor kötelességünk, hogy segítsünk rajta. Nem a saját sérelmeinkre kell gondolni. Pillanatok alatt akkora pusztítást végzett a pöffeszkedő pajstetvek közt, hogy azok közül az életben maradottak, fejvesztve menekültek, amerre láttak. Mint aki jól végezte dolgát, a Katica távozni akart, ám a harangvirág marasztalta. – Kedves Katica, ne menj el! Maradj nálam, és bocsásd meg gonosz szavaimat. Nagy árat fizettem a kevésségemért, belátom. Ha akkor megengedtem volna, hogy nálam lakjál, a kerek pajzos kártevők soha nem mertek volna megtámadni. Ígérem, ezután másképp lesz, csak maradj nálam. Már nem haragszom, itt maradok, annál is inkább, mert megváltoztál. Mondta a Katica, és azon mód beköltözött a harangvirág egyik éppen maradt levele alá. Aztán éjszaka jött, majd megint nappal lett. A harangvirágon új hajtások születtek. Csak hamar éppen olyan szép lett, mint annak előtte. Egy valami változott. Kevéssége eltűnt, kedves és szelíd lett. Ívogatóan tárta ki kejhét a mézet gyűjtögető méhecskék előtt. Szívesen adott szállást minden arra járó katicabogárnak. visszanyerték egykori ezüst csengésüket. Talán a korábbinál is szebben csilingeltek. Mert a jóság és a szeretet dallama is kicsendült belőlük.